ide. Jó napot, Boborján kocsmáros! Lehetek érni rumot a legénységnek? Nem adhatok rumot, de adhatok kalózpálinkát. Az mi? Halálfej van rajta. Jó, akkor abból kérjünk. Hát ez éppen elég lesz. Majd vidd ki nekik a pálinkát. Ejjjj, itt van itt emberek. Na, akkor nekem milyenről a videó lényeg? Ez a Ziggy mit tervezett? Nem. Mit csapolj? Mit csapolj? Ne, ide itt csapolj rám! Elnézve ital! Micsoda dolog ez? Most megvárod? Csodát a szemét! Ez mi ez volt? Erre inni kell, nem? Amikor a szőtt borotálnak. Szia cica van, gazdag. Van, ne hesszelgesít a csajommal! Ne popperkedjél, nekem kisgyerek. Mindjárt azt kapsz, hogy bumsz! Na akkor gyere ki a hóra, Hanna, gyere! Gyere! Már megy! De most a hagyját! Daz!